Szerintem arról jön. A jó gyerekek kezdünk a télapok. Vigyázz, azt nem hoz nekem. Nem lesz. Jó gyerekek. Ha? Csicsinger. Tessék! Kapott. Mikulás! A Mikulás! Nézd csak, megjött a Mikulás! Navigációban. Köszönöm szépen. Köszönöm. Hát megjöttem, gyerekek. Télapó vagyok. A vállamon puttony. Állam vagyok. Puttonyom van. Cipordió magyaró. Gyertek ide, gyerekek. De csak aki jó. Jó volt mindenki, úgy látom. Ugye? Na majd mindjárt egy pár szót a Krampusaim, amit írtak, felolvasok, és akkor átadom nektek a Mikulás csomagot. Ezt ugye nekem készítettétek, ezt a széket? Igen, bácsi. Hát, hogyha elférek rajta, akkor le fogok ülni, jó? Jaj, de jó egy kicsit pihenni. Hát, kedves gyerekek, hallottam, nagyon szépen énekeltetek, mikor jöttem. Már csak ezért is megérdemlitek ezt a csomagot. Na, nézzük csak. Zalánka. Hol találunk Zalánkát? Szia, Zalánka! Gyere, télapok Öt bácsi! kis foga van neki, kúszik, mászik, kacarászik, örömében kiáltozik. Testvérével jókat játszik, felüléssel próbálkozik. Tényleg próbálkozol? Nagyon ügyes vagy. Nézd, ezt fogad el, jó? Kicsit beülhet a Hát hogyan? pillanatra, csak Gyere! kapom a Zalánka. gépemet. Nézd csak! Edd meg a csomagot, Zalán! Nézd csak ide! Nézzél oda! Zalán! A csomag nagyon érdekes, jól van? Mindjárt! Inkognitóban vagyok, a télapónak a szakállát, hogyha lehúzod, akkor le fog bukni. Télapó. Köszönjük szépen! Nagyon szívesen. Na, nézzük csak. Csabika, hol találunk Csabikát? Csabika, szia! Gyere már ide, öreg barátom, hát mi már tavaly is találkoztunk. Ugye? Igen. Hagyjál egy pacit nekem, jó? Szia! Nézzük, mit írtak a Krampi. Nagyon akaratos kisfiú. Az nem baj, csak módjával. Kívánja az autókat, rendőrautókat, vonatokat. Akkor te nagyon rendes, aranyos kisfiú vagy, és adok neked egy csomagot. Jó? Te beülsz a télapó bácsi? Beülsz a télapó bácsi? Gyere már, kicsit pilosztani. Gyere, gyere. Csabika, majd te is mész, mind, te is majd. Meg nézzétek csak. Gyorsan csinálom. Kész, és ügyes Nagyon vagy. ügyes Gyere. Dávidka. Ott találom Dávidkát. Szia, Dávidka. Kedves mosolygós, jó humorú kisfiú. Sajnos nehezebb barátkozik és forródik új környezetben, de majd ezt megoldjuk, jó? Idejössz az örömbe készíteni, fotózódik, jó? Rengeteg dalt és verset is, nagyon várja már a Mikolás bácsi. Egy pacsi begállni. Egy pacsi. Úgy, ügyes vagy. Még egy. Úgy, ügyes vagy. Ülsz ide az elembe és készítenek egy fotót. Hát, ha nem akarod, akkor nem. Nézd csak, ezt viszont én neked hoztam. Jó? Na nézzük. Búcsú, hol találom? Búcsú. Szia! Szia, Búcsú!
Egy igazi kis lovag néha egy kicsit betyár. Na most akkor lovag vagy betyár? Kettő együtt nem. Melyiket választod? Lovag vagy. Gondoltam még, hogy az akarsz lenni? Néha nagyon jó gyerek, szépen viselkedik, néha pedig tisztisen kiabál, verekszik. A lovagok nem szoktak verekedni, hanem harcolni szoktak. Nagyon szeret szerelni gépeket, traktorokat, autókat, szereti a pocakját, a pénz is még csak. Ez az igazi. Hát ott. Mindenféle finomságot megeszik. Nagyon jól teszed ügyet. És akkor majd... Majd a gondozóink megmondják, hogy mikor bontsátok ki. Jó? Na nézzük a munkát. Kukut. Zitát keresem. Azt találom Zitát. Szia Zita. De csinos vagy. És te is pirosba vagy, mint én. Köszike. Nagyon aranyos, szófogadó, jó kislány, nagyon szeret bölcsőbe járni. Önállóan öltözik, még a főzelékeket is megkóstolja. Megkóstolja. Nem megeszed, csak megkóstolod? Megkóstolod, nem, ugye? Meggyőzöm, úgy kell velük. Nagyon szeret a testvérével, Zsófival játszani. És valamit még írtok nekem, hogy a Krampuszok estére készítse ki az összes cumiát, mert szép ajándék várja a koncserében. Hallod, a cumikat majd akkor ki kell készíteni, tudod? Egyszer jó. Ja, nincs ez a kivet. Donát, hol vagy Donát? Hol van Donát? Szia Donát! Úgy, még nagyon ügyes volt. Ezt csaptad? Igen. Vidám, beszédes nagyfiú, aki a jövő héten kezdi az óvodát. Jövő héten óvis lesz. Decemberben. Igen, Barátom is sok kósat. Hát ott sok barátod lesz majd. Nagyon szereti. Meg Eliza is. Eliza is imádom, már Robiba ment. Egy verset nem mondd ezt, Dona. Tényleg a bácsinak? Tudsz te A verset? tűzoltót és Thomas a gőzmögben mindent meg lehet Szem a tenni. túlzoltó. Tűzoltót, igen. Szemnek is még. Tényleg. Jó. Azt írják néha, hogy tudsz hisztis is lenni. Az mi az a hiszti? Akkor a lába vágja a forgó meghalki. Tényleg? Én a hisztiről más szoktam hallani, nem ilyen láb témában, de ha te jobban tudod, én így is elfogadom. Na nézzük csak, hát azért egy csomagot te is megérdemelsz. Ugye? Amiért ilyen nagy óvodás fiú leszel? Lehet újat. Még egyet gyorsan. Donika, nézd ide, jó? Jó, úgy. Jaj, de jó. Ügyes voltál. Dorka! Hol van Dorka? Ja, Dorka, fia. Jaj, de szép kukuruka, nagyon jó. Kedvenc színe a lila. Nem látod? Szeret énekelni, mondókázni. Barátnője Zita. Barátnő Csabika, vele játszik egésznak. Januárban Obiba megy. Én meg Obiba megy. És várod már? Várod, ugye? Holnap lesz a harmadik születésnapja. Hát, Isten éltessen sokáig, és gratulálok neked, ilyen szép kort megyél. Gratulálok, és fogadj el ezt az ajándékot, jó? Gyere. Mama. Majd szólnak.
Kell-e Jászmin? Ő nincs itt, beteg Jászmin. Akkor azért nem írtak nekem itt róla. Katica? Ő beteg lett sajnos. Szegény gyerekek. Csongor voltak. Hol van Csongor? Szia! Barátságos eleven kisfiú, szereti a meséket. Kedvence Mici Mackó. Hogy néz ki az a Mici Mackó? El tudnál nekem mondani? Nem baj. Majd akkor legközelebb megbeszéljük jövőre, hogy Mici Mackó hogyan is néz ki. Jó? Dolgáld el, jó? Gyere, Csücsű, ide és készítünk egy képet, jó? Nézd ide, Csongor. Megigazítjuk. Csongi, nézd csak ide. Jó. Jó lesz. Fruzsina, hol találod Fruzsinát? Fruzsi. Szia Fruzsina. Na nézzük, csak nagyon ügyes szobatiszta lesz ez a kislány, vagy nagy lány inkább, akkor már nagy lány. Eleven 100 fiú veszett el benne. Nem úgy tűnik, hogy az Eleven lennél. Valamit a Krampusok félreírtak. Ezek a Krampusok nagyon sokat szoktak ám tévedni, nem kell mindig hallgatni rájuk. Csak átadom neked ezt a Mikulás csomót, jó? És anyáik örülnek majd, mikor a télapós fényképet meglátják, jó? Akkor álljál ide, nézzük, álljál ide mellé. Ide mellé, hogy együtt legyünk egy képen. Akarod? Nem akarod? Dominik. Szia, Dominik. Nagyon aranyos szófogadó kisfiú. Testvérével, Patikkal szeret játszani, építeni, autózni. Anyukájának szívesen segít főzni, takarítani. Nézzük csak, azt mondja, Mikulás bácsinak írt, rajzolt levelet. Hol van? Otthon maradt. Nem baj, majd legközelebb hozzá magadra, és akkor is meg fogom én kapni. Na, Dominik, gyere, vedd el a Mikulás csomagodat. Ajándékot ad a télapon, és csak vedd el. És család hol van? Hát Székely család. Szia, Székely család. Pacsit adjál ide bele. Úgy, ügyes vagy. Szekét van a hosszú hajú. Bocsánat, én sorral eltévedtem. Nagyon mozgékos. Eleven gyere. Amire tud, mindenre felmászik. Majd a télapóra is így kell. Imád szaladgálni. Kedvenc játékról, autó és a kismotor. Az jó is. A kismotor nekem is jó lenne, csak nekem csak ilyen részarvasít, tudod? Tessék, fogadjál. És most bizonyítsunk, hogy felhúz ide már a télapóra, gyere? Ó, ennyi Mikulás bácsi az ide. Nézd csak Leülsz itt, és akkor. Szanál. Székely család. Jó, hát ügyes voltál. Gyere, Szász Jászmin. Szia Jászmin. Szia. Hozzá nyugodtan őket is. Mutasd már be kik ő. Ő kicsoda. Ő kicsoda. Megmondod nekem. Hogy hívják azt a kis figurát? Hogy hívják? Brumi. És ő a baba? Ő kicsoda, van neve? Na nézzük csak, mit írtak Jászminkáról. Tőkés van, hosszú hajú, csinos kislány, igazat írtak. Aki egy igazi egy nagyon szeret babázni és rajzolni.
Azt tényleg bizonyítottam is, hogy szeretsz balázni, mert látom, hogy együtt jöttetek ki az ajándékért, ugye? El fog még férni az öletben ez az ajándék? El, ugye? Hol annyi hely mindig? Nagyon ügyes. A télapó szakálára esküszöm, hogy az így nem lesz jó. Na nézd nektek! Zsombika! Hol van Zsombika? Gyere Zsombika! Nagy tornyokat tud építeni, akkor építészesen leszel biztosan, ugye? És sok kígyó gyúmából. Az összes bocsot és kavicsot hazaviszi, mert mindenre szüksége van az építkezéshez, anyag kell bizony aranyos kedves gyermek. A Mikulás csak azt kéri tőled, hogy ne használj el az alváshoz felust. Tudod ezt bevállalni? Tudod ezt így vállalni? Hát akkor az éppen a bizalmam jeleként adok én neked odáig csomagot, jó? Tessék. Készítsünk egy fotót veled is. Na nézzük csak. Szalánci családot keresem még. Szia család! Szia! Szia! Kedves vidám vagyok, fejlődött kisfiúk! Szia! Acsit adjál nekem, úgy, figyelj! Mindjárt odaadom az ajándékodat is, jó? Jó, leszik, sohasem válogat. Rendkívül akaratos, zakos. Nem így van, ezért látom. Legjobb barátja Fruzsi, mindent együtt csinálnak. Ott van a kicsi a bölcsiben, a fiú. Na nézzük csak. Mit tudok neked adni? Készítsünk egy fotót, ez is. Ilyen az, aki legjobb, ugye? Na nézd ide, Sanel, mosolyogj el! Cheese! Cheese! Oh, na nézzük! Kivettek szeresen. Nagyon beszédes, bölcső felségkés lány. Mindjárt megkatasztáljuk, ugye? Sokat sírtog a nyakok, nem szeret aludni, ügyesen öltözik. Ügyesen öltözik, azt látom. Ez így is van. Sokat sírdogál nyakok, ez nem így van, mert te nagyon ügyes vagy. Ügyesen kijöttél ide az ajándékcsomagodért. És oda is adom neked. Tessék. köszönöm szépen! Megvan a Mikulás a léped a készítettek, jó? Csícs? Csics. Na nézd ide, itt van, miért csak? Igen. Miért csak ide? De ügyes vagy. Most már valami bölcsőket csinálnak. Mikulás. Hát, kedves gyerekek! Kihagytam valakit esetleg? Nem. Valakinek még készítettek a kampuszkáim, azért kérdezem.